Az egyes, az megvolt nekem DVD-n. De ilyen mini DVD-n, és Balcsin néztem. És ott változott a Mariposa, ilyen nagyszárnyú pillangó tündérré. Ha már ijesztő sztori, akkor ezt a gyémánt hercegnőt, ezt elrabolták, és azóta szány sérült. Repülő unikorn, szerintem mindenki elfogadna. Hú, vajon lehetett kapni? Szerintem nem. Ez már egy újfajta Barbie mesefilm. Ugye az egyesben az is nagyon jó volt, ott ilyen csillagokat tanulmányoztak, és nagyon különleges babák voltak hozzá, nagyon nagyok, meg swing baba, meg minden, szóval ilyen beauty dolgok, szerettem. Nagyon fölött vannak ilyen pillanatok, inkább TikTok táncolni fognak. Jön a jégkorszak, hogyha valami történik. Egyszer azért lehetne az is, hogy nagyon nagy forróság, mert szerintem az is ijesztő tud lenni. Egy ilyen picike denevér legyőzött egy óriás unikornista mesébe. Itt a Transformation, nézzétek, Transform. Party for them, és minden jó a folytatás. Bye bye guys! Mariposa!